Sikeres-e, működő-e a magyar gazdasági modell, vagy sem? Ezen a megállapításon vitatkoztak a hét közepén egy gazdasági konferencián a gazdasági miniszter, illetve azok a miniszterek, akik a korábbi kormányokban felelősek voltak a magyar gazdaságpolitika alakulásáért. Csillag István nagyon határozott és egyértelmű értékelést fogalmazott meg ezzel kapcsolatban. Azt mondta többek közt, hogy az elmúlt év kakuktojás volt, olyan jól sikerült, hogy ennek tulajdonképpen igazi alapja ennek a sikernek nincsen. Miért gondolja ezt, hogy ez egy egyszeri és most úgy tűnik megismételhetetlen gazdasági év volt számunkra? Ugye azzal szeretném folytatni a kérdésre adott válaszomat egy újabb kérdésként, ugye, hogyha ez egy sikeres modell, akkor ismételhető és utánozható. De ami miatt sikerek voltak valóban 2014-ben, nevezetesen a korábbihoz képest kiugró gazdasági növekedés 3% fölötti, inflációs ráta 0 vagy inkább még az alatt. Tudjuk, hogy a reálbérek hogyan alakultak, nagyjából azt is tudjuk, hogy sikerült tartani az államháztartás deficitjére vonatkozó célokat. Ezek a sikerek. Ezek nem kérdőjelezhetőek meg abban az értelemben, hogy ezek hamisak, vagy nincsen alapjuk. Inkább az a kérdés, hogy ismételhetőek-e. Én azt állítottam, hogy nem, mert a magas gazdasági növekedés mögött egyfelől az áll, hogy az előző 7-es év Európai Uniótól származó pénzeit Magyarország kénytelen felhasználni legkésőbb 2014. decemberének végéig, ha nem akarja elveszíteni, és ezeket elképesztő sebességgel használták föl, költötték a tavalyi évben, ami miatt magas volt elsősorban nem a versenyszektor, hanem a közösségi szektor, az állami szektor beruházása, ami nyilván részben munkaalkalmakat is teremtett. A reálbérek növekedése annak volt köszönhető, hogy 2 éven át törvénnyel kötelezték az energiaszolgáltatókat, hogy csökkentsék az áraikat, azaz nem nőtt a kereslet attól, hogy többen tudtak dolgozni, több lett a munkahely, több lett a nominál jövedelmük, hanem egyszerűen arról van szó, hogy nem folytatható tovább az a gyakorlat, hogy az a kereset, ami a zsebünkben van, egyre többet ér, többet lehet érte vásárolni, mert az árszínvonal is csökkenni tud. Nem akarom a hallgatókat olyan kategóriákkal untatni, mint maginfláció, meg fogyasztói árak általános rátája, de a maginfláció, tehát ami számunkra fontos, az a fogyasztói árszínvonal, az nem 0, hanem 3% körüli, tehát ha nem érvényesült volna ez az állami dirigizmus, akkor sokkal kisebb lenne a reálbéreknek az emelkedése. A hitelprogram, amit a Nemzeti Bank beindított, azt tette lehetővé, hogy évről évre ne csökkenjen a kereskedelmi bankok által kihitelezett, a vállalkozások számára rendelkezésre álló hitelmennyiség, hanem végre legalábbis stagnáljon, és ez önmagában is elég volt ahhoz, hogy egy 1–1,5% közötti gazdasági növekedési ütemhez képest, amire a magyar gazdaság egyébként rárakodjon egy ennél magasabb, 1,5–2%-kal nagyobb ütem is. Azaz nem ismételhető meg, ha csak nem újra ilyen rendkívüli beavatkozások következnek be, de ezek rongálják a kiszámíthatóságot, a jogbiztonságot, a vállalkozások tervezését, tehát ezek nem ismételhető beavatkozások, amik miatt ez a fajta gazdasági növekedés és egyéb mutatókban elkönyvelt sikerek sem Magyarországon nem látszanak, idén vagy jövőre megismételhetőek, másfelől, ha pedig ez egy modell,
akkor más országok is átvehetnék, de hát nyilván pontosan amiatt, mert ilyen rásegítő és a gazdaság egészének kiszámíthatóságát rongáló intézkedésekkel érték el ezeket a sikereket, ezért nem is érdemes átvenni más országokban mindezeket a különböző modellhez tartozó kormányzati beavatkozásokat. Ön és a többi hozzászóló, többek közt Kupa Mihály és Bot Péter Ákos is azt emelte ki, hogy 10 éve nem növekszik a magyar gazdaság. Ebből ugye az elmúlt 4,5 évet tette csak ki az Orbán kormány tevékenysége, de az előző 6 évben sem növekedett a gazdaság, tehát nem arról van szó sokak szerint, hogy ez a jelenleg regnáló kormány nem végzi jól a dolgát, hanem a korábbi kormányok, amelyek szintén nem tudtak elérni növekedést. Ugye itt a periódust érdemes egy szempontból megbontani, a 10 évet, nevezetesen, hogy minden országra, így Magyarországra is hatott a 2008-2010 között lezajlott globális pénzügyi és gazdasági válság, amelyik minden országban, tehát nem csak az átalakuló országokban, akikkel mi versengünk, hanem az Európai Unió magországaiban is nagyon jelentős gazdasági visszaesést okozott. Azaz a 10 év annyiban jelent egyfajta folytonosságot Magyarország számára, hogy miközben a periódus első 2 évében Magyarország már a korábbi elhibázott, amiben személy szerint nekem is volt némi szerepem, hogy nem sikerült megakadályoznom. Erre gazdaságpolitika miatt, tehát 2002 és 2006 között elég jelentős volt a túlköltekezés a magyar kormányzat részéről, amit meg kellett állítani már 2006-ban, jóval korábban, mint ahogy a nagy gazdasági visszaesést okozó világválság bekövetkezett, és ez visszavetette másutt is, itt is a gazdasági növekedés ütemét, nálunk ez korábban kezdődött, viszont az a furcsa, hogy miközben véget ért egyrészt a túlköltekező kormányok periódusa, mert hiszen a Fidesz mindenütt azt hirdette, hogy ő nem kíván túlköltekezni, másfelől véget ért a válság, ennek ellenére nem indult be Magyarországon a gazdasági növekedés. Tehát nagyjából azt mondhatnánk, hogyha az uniós csatlakozástól számítjuk ezt az időszakot, a többi ország egy durván 20-25%-os 10 év alatt elért gazdasági növekedési többlettel zárta ezt a uniós csatlakozás óta eltelt időszakot, Magyarország pedig összesen 10 év alatt 4%-nyit növekedett, és nyilván ez azért arra is utal, hogy itt nagyon sok olyan minden kormányzat által egyébként folytatott gazdaságpolitikai hiba sorozat van, amitől nem sikerült megszabadulni, hozzáteszem, nem is akartak megszabadulni ettől. Mondanék néhányat. Ugye az egyik a folyamatos fogyasztás bővülés a szavazatvásárlás érdekében, anélkül, hogy a fogyasztás bővüléshez rendelkezésre álló jövedelem, termelékenység többlet rendelkezésre állna. Ezek folyamatosan megterhelik ugye az államháztartást. A másik, ami megint baromi fontos, és ez már az ennek a kormánynak a periódusára esik, a tulajdon és jogbiztonság elveszítése, mert hiszen nem volt kiszámítható, hogy amit a kormány megígér, az betartja. Ez így volt már a Gyurcsány kormány alatt is, a bankadó ideiglenességére célzok, de ez aztán hatványozottan tovább folytatódott mindkét Orbán kormányban. Minden ígéret, amit tettek a vállalkozó szektornak, megszegésre került, vagy olyan irányba változott, amit tökéletesen erodálta, úgy azt az erőfeszítésnek az értelmét, hogy érdemes
többet termelni, többletjövedelmet elérni, és ebből nagyobb beruházással nagyobb tulajdont növelni, mert úgy nyúlták le, mint a húzat, és itt nem csak a magánnyugdíjpénztárakra kell gondolni, hanem lényegében a bankok kifosztására, a bankok kiszorítására, vagy az élelmiszer kereskedelmi láncok visszaszorítására egyaránt, vagy monopóliumok, tehát aki versenyben, teljesítménnyel gondolt volna jobb pozíciót elérni, az csalódottá vált, hiszen a kormány egy pillanat alatt törvénnyel vette el a versenyben épített pozícióját. Gondoljunk csak arra, hogy a trafikok vagy a dohánykereskedelem, de más kereskedelmi ágak tekintetében is mi következett be. Azaz való igaz, hogy ez a gazdasági növekedés hiány nem csupán az elmúlt utolsó 5 évnek a következménye, de hogy nem lehetett kikeveredni a válság és egy korábbi túlköltekezés miatti kényszerű megszorítás után ebből a növekedés hiányból, az teljes egészében csupán ennek a kormánynak nem hogy elhibázott, hanem célzatosan folytatott, lényegében tulajdonellenes, jogbiztonság ellenes, vállalkozás ellenes politikájának a következménye. Varga Mihály ugyanezen a konferencián az idei évi előrejelzésben is nagyon optimista volt. Kedvező számokat, növekedési trendet rajzolt fel. Az ön szavaiból úgy tűnik, hogy ön nem osztja ezeket a véleményeket. Én nem várom ki, hogy természetesen bizonyos rendkívüli események hatására ettől az 1–1,5%-os gazdasági növekedéstől eltérő, ennél magasabb gazdasági növekedés is bekövetkezhet. Mert hiszen, ha véletlenül a mezőgazdaság újra úgy teljesít, ahogy senki se várja, ez legalább 2–3% megnöveli a teljesítményt. Az is elképzelhető, hogy egy egészen pici tavalyi konjunktúra miatt bővülő jövedelmek magasabb fogyasztással járnak, az emberek várakozása azt fogja esetleg megalapozni, hogy nem kell félniük attól, hogy elveszítik a munkahelyeiket, mint ahogy ez 10 éven keresztül meghatározta, hogy szabad-e nekünk eladósodni, szabad-e nekünk fogyasztási hitelt fölvenni, szabad-e nekünk bővülnünk. Lehet, hogy ez a fajta várakozás, ami eddig negatív volt, most pozitív irányba vált, és ez valamelyest ahhoz, a struktúrában, a szerkezetben, a hosszú távú folyamatokban rejlő 1–1,5%-os növekedést föl fogja tornászni ennél magasabb szintre is. A kérdés nem önmagában ez, hogy persze, ha minden évben választásra készül a kormány, és már jövőre is választást akar nyerni, akkor olyannak leszünk, mint az elakadt autónál, hogy nem 1–2, hanem 5-en fogjuk tolni, de a kérdés az, hogy a motorja ennek az elakadt autónak milyen szintű sebességet tesz majd lehetővé. Tehát nem tudom megkérdőjelezni, mert valóban félig lehet, hogy igaz, amit Varga Mihály mond, de én amiről beszélni szeretnék, hogy van-e annyi szufla ebben a gazdaságban, hogy ezt az adóssághegy kinövéséhez szükséges 3–5%-os gazdasági növekedést teljesítse, mert egyébként, ha nem, akkor ugye az fog bekövetkezni, hogy az adósságok, és nem csak az állam adóssága, ami láthatóan nem csökkent jottányit se, miközben teljes gőzzel küzdöttek ellene 5 évig, hanem a magánosok adóssága is újra fog termelődni. Mert nem csupán arról van szó, hogy most a forintosítással például a svájci frankban denominált adósságok nagysága nem nőtt, de hát ha a jövedelmek nem bővülnek nagyobb, gyorsabb ütemben, mint amennyi a reál kamat, amit ki kell fizetni a meglévő adósságok után, akkor újra és újra visszanő ez az adóssághegy, aminek baromi egyszerű következménye lesz.
a jövedelmek egyre kevesebbet érnek, és a felhalmozott vagyonok a lakáspiacon például remélni vágyott árak, azok inkább csökkennek, és ennek az lesz a következménye, hogy a magyar vagyon folyamatosan mindenki számára egyre olcsóbbá válik, vagy egyszerűen fejezzem ki magam, ez olyan lesz, hogy védjük a magyar jégkockát tenyerünk melegével, csak a mi tenyerünk melegétől olvad. Csillag Istvánnak köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen. Önök a Hetes Stúdiót, a Klubrádió közéleti politikai magazinját hallják.